Mennyből az angyal, menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydíó a fákon. Nincs más, csak fagy, didergés, éhség. Mondd meg nekik, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakából. Angyal, vigyél hírt a csodáról. Csattogtass szaporán a szárnyad. Repülj, suhogj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol. Meleg házakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal. Sejem papírzizeg, ajándék. Bölcs szó fontolgat, okos szándék. Csillagszóró villag a fákról. Angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez a világ csodája. Egy szegény nép karácsonyfája a csendes éven égni kezdett. Sokan vetnek most keresztet. A földrészek népe nézi, nézi. Egyik érti, másik nem érti. Fejük csóválják, sok és soknak. Imádkoznak vagy iszonyodnak, mert más lóg a fán, nem cukorkák. Népek Krisztusa, Magyarország. És elmegy előtte sok ember. A katona, ki szíven döfte, a farizeus, ki eladta, aki 3-szor megtakadta. Vele mártott kezet a tálba, 30 ezüstpénzért kínálta, és amíg gyalázta, verte, szitta, testét ette, és vérét itta. Most áll, és bámul a sok ember, de szólni hozzá senki nem mer. Mert ő sem szól már. Nem is vádol. Néz, mint Krisztus a keresztváról. Különös ez a karácsonyfa. Ördög hozta, vagy angyal hozta. Kik köntösére kockát vetnek, nem tudják, mit is cselekszenek. Csak órontják, nyínak, gyanítják ennek az éjszakának a titkát. Mert ez nagyon furcsa karácsony. A magyar nép lóg a fákon. És a világ beszél csodáról. Papok papolnak bátorságról. Az államférfi parantája megáldja a szentséges pápa. És minden rendű népek, rendek kérdik, hogy ez mi végre kellett. Miért nem pusztult ki, ahogy kérték? Miért nem várta csendben a békét? Miért, hogy meghasadt az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Nem érti ezt az a sok ember. Mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett.
De most sokan kérdik, mi történt. Kitett itt csontból, húsból törvényt. És kérdik, egyre többen kérdik hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökbe kapták. Ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hírt az égből. Mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor. A költő, a szamár és a pásztor. Az alomban a jászol mellett, ha az élet eleven tellett. A csodát most is ők vigyázzák. Leheletükkel állnak strázsát. Mert csillag ég, hasad a hajnal. Mondd meg nékik, mennyből az angyal. Hiába mondják nekünk, válasszátok külön a magánéletet a közélettől, írjatok úgy, hogy az elmondott mese ne legyen feltűnően magyar történet, tele a közélet lármájával, hogy tudja azt élvezni, akármi nemzet szülötte is, egy szóval ne írjatok mindig irányregényt. Nem lehet szót fogadnunk. Nálunk minden életregény, minden családi dráma annyira össze van nőve a nemzet közéletével. Kérdezzétek meg a családi szakadások okait. Közélet viszájaira fognak visszavezetni. Kérdezzétek meg nagy jellemek kiemelkedését, elbukását. Politikai katasztrófákat fogtok találni. Kérdezzétek meg a feldúlt életpályák viszontagságait. Kérdezzétek meg az elszegényült falvak urát. A közélet kuszált viharaira utalnak vissza. Tudakoljátok az özvegyek könnyeit miért hullanak? Az árvák sóhajait hova repülnek? Azok mind országos bajokhoz fognak elvezetni. Nálunk mindenki benne él a közéletben. A munkás ettől várja jobb sorsát, a kereskedő üzlete felvirágozását. A tudománynak ez ad vállára szárnyat, vagy lábára láncot. A jellem ebben edződik acéllá, vagy olvad salakká. Ennek saját kultusza van, saját dogmái, saját költészete, és különösen saját divatjai. Hosszú utadon sok mindenre megtanítottál bennünket. Számomra mégis a legfontosabb a tisztánlátásod volt, melyen fennakadtak a hitetlenek és az idealisták. Te mondtad, elismerhet az egész világ, és szórhatja eléd a pénzt, dicsőséget szerezhetsz, senki vagy, és semmi vagy, ha nem hajolsz meg alázatosan, néped lelke előtt, és nem azt mondod ki hangosan, amit az csak suttogni tud. Aki pedig nem ezt szolgálja, söpörjük ki könyörtelenül az igaz bírálat ítéletével, ha még oly méltóságosan viseli is a filozófiai palástot, még oly nevettetően csörgeti is a komédiás sapkát. Az embernek mindig emberhez méltóan kell viselkednie,
bármi történjék is. Búcsúzunk tőled. Sokan vagyunk, akik eljöttünk egy utolsó Isten hozzáadott mondani. Tudom, hiányozni fogsz nekünk. Jó napot kívánok! Önnek van eladóháza? Igen, mi adtuk fel a hirdetést. Mekkora a ház? Cseréptetős? 150 négyzetméter, régi építésű családi ház, talán 80 éves lehet. Jó helyen van? Igen, jó helyen. Hétvégén megnézném. Szerintem jövő héten, szombaton. Jó? Weisz János. Akkor felírom a nevét egy pillanat. Elhatároztam, hogy naplót írok. Az iskolában le kellett írni egy napunkat. Én rendesen leírtam. Kiváló minősítést kaptam Bartus Pátertől, aztán a múlt héten elolvastam még egyszer, és rájöttem, hogy egy hét elteltével már nem emlékszem a történésekre. Ez a felismerés vezet arra, hogy naplót írjak. Ma 1910. április 30-a van. Én 10 éves múltam. A most elkezdett naplóm azonban nem tartalmaz sok dolgot, amit már átéltem, ezért először azt írom le, ami velem addig történt, amíg a naplómat elkezdtem írni. 1900. március havában születtem. Akkor már élő 3 bátyám örömére. Abban az időben még nem Budapesten laktunk, de sokat jártunk a városban, és szállodában laktunk. Bába asszony nem kár volna, ha pokolba láncon lógna. Vasat enne, rezet szarna, apró szenteket fingana. Ezt a verset a bátyáimtól tanultam, a bába asszony után énekeltük. Ebből gondolom, hogy a születés nem jó dolog. Félni kell, mint az Istent és a halált. Aki éjszaka jár, fekete malaclopóban, nagy kaszával, csontarccal. Most itt a városban már nem félek. Az író úr temetésén sem féltem a múlt héten. Ennyi embert még nem láttam temetésen, egyre többen tódultak, mindenki látni akarta utoljára az író fejedelmet. A mi iskolánk is ott volt. Az akadémia... A milleniumi kertbe járunk. Régebben golyóztunk, ami azt jelenti, hogy földbe vájt lyukakba pöcköltük a glütyüt. Én már nem golyózom. Kicsiknek való ez. Nekünk a legkedvesebb játékunk a méta. Ehhez keskeny, hosszú ütőket faragunk, amivel pontosan el kell találni a labdát. Az a legjobb, ha a súlypontjánál sikerül, mert akkor nagyot lehet ütni. Ez a pont kisarasznyira van a végétől, és ha így eltalálja valaki, a labda hihetetlen messzire repül. Csináltam rongyból labdát, alaposan körülfontam spárgával. Ez használható volt. Az a bizonyos súlypont az ütőn, az én labdámon, a pontos találat, testnek, léleknek öröme. Olyan sikerérzet, melyhez hasonló nincs más. Nyáron a keresztanyáméknál szoktam nyaralni. Az ő lakásuk akár a szentély, még az illat is más. Keresztanyáméknál mindig érződik az enyhe vanília illat. Mert a legfinomabb süteményeket ő süti. Unokatestvéreimmel legtöbbször ólomkatonákkal játszunk. Nagy gyűjteményük van. Ha kifejlődik a harc,
A különféle fegyvernemhez tartozó ellepik az egész szőnyeget a nagy szobában. Komoly, nagy ütközeteket vívunk, és én minden esetben vesztek. Aki hisz a győzelemben, az halad előre, aki nem hisz, az hátrál. Most erősen elhatároztam, hogy egyszer győzök. Nem hátrálok. Történjék, aminek történnie kell. Győzni vagy meghalni. 1914. június 28. Anyám megkért, menjek le a főpostára. Bécsbe kellett továbbítani egy esti interurbán meghívást a bátyámnak. Ma kaptam meg a bizonyítványomat, a nyomtatott értesítőben először szerepeltem vastag betűvel, mint jelesrendű diák. Nagyon szép nyári nap van. Amikor befordultam a postapalotába, és jobb oldalt megkerestem az interurbán ablakocskát, a posta megszokott csendjét telefoncsengés, izgatott kiáltozás, mindenképpen szokatlan hangok zavarták. 1 perc múlva tudtam már én is, hogy ma Szarajevóban megölték a trónörökös párt. Szia, kincsem! Nem jössz haza? Nem, én még itt vagyok a nagypapi házában. Azt hiszem, ma itt maradok, itt éjszakázom. Miért kell ott maradnod? Hát, tudod, össze kell pakolni mindent. Ki kell dobni, amire nincs szükség. Ki kell üríteni a házat. Eladáskor. Igen. Ami meg kedves nekünk, azt haza kell vinni. Eladjuk a házat? Igen, kincsem. A nagyapi házat miért nem tartjuk meg? És az alföldi házat is eladjuk? Nem tudom, ezt majd még megbeszéljük, jó? Apának mondd meg, hogy ma nem megyek haza. Nagymamit is nyugtasd meg. Jól van, kicsim, este még hívlak. Jó? Szia! Kedves szüleim! Az egész város zászlódíszben úszik és forr, mint a mékas. Megkezdődött a mozgósítás. Én a 3. üteghez, mint cukparancsnok kaptam meg a beosztásomat. Eichler Richárd a kapitányom. A mozgósítás lefoglalta minden időnket. Kora hajnaltól késő estig szüntelen ment a szervezés. Augusztus 2-án már harc és menetkész volt az üteg. Ez alatt magam is elkészültem. Katonaládát, esőköpenyt, szükséges felszerelést mind beszereztem, és már alig várom az indulást. Éjjel 3 órakor a szép holdvilágos éjszakában, csendben és erősen biztosított menetben elindultunk Ugrinovce nevű faluba. Az üteg a Száva parton vette első tűzállását délután 5 óra 10-kor. Kedves apám és kedves anyám! Kívánom a Jóistentől, hogy ezen pár sor írásom találja friss és jó egészségben kedves, jó szüleim. Levelöket megkaptam, és megkaptam 10 koronát is, ami éppen jókor érkezett. Mert 10 napig álltunk szemben az olaszokkal, és most lejöttünk, szerencsésen, és egy faluba pihenjük a 10 napi fáradalmat. A múlt hó 24-én abba a kitüntetésbe részesültem több bajtársammal együtt, hogy maga József főherceg őfensége tűzte mellünkre a vitézségi érmet, és szorított velünk kezet, és egyet-mást megkérdezett is tőlünk. Így már most kitüntetésem is van, csak a Jóisten azt adná, hogy mielébb szerencsésen hazavihetném. Már igen nagy veszteségeink voltak, úgy halottban, mint sebesültben. 1:30-kor a mieinknek elfogy a gránát és a fegyvergolyó. Ernőtől jobb hírek érkeznek a szüleimhez. Remélem Kálmán és János még nem vonult be. Kérem apámat, ne engedje őket önkéntesnek.
Kimentem Hűvösvölgybe. Természetesen magammal vittem a botomat is, és sétára indultam a gesztenyefasorban. Egy úri fogat állt meg előttem, libériás kocsis és inas a bakon, fényesre kefélt konoklovak a rúd mellett. Egy magasra nőtt szép asszony szállt ki, már abban a bizonyos korban volt, mikor egy csepp melankólia teszi meghatóvá az arcát, és mikor ellenállhatatlan a kiskorú férfiúra nézve, az akkor divatos, hosszú, mágnásos léptekkel ment előttem. Tudomást vett róla, hogy a nyomában vagyok, olykor elnézően el is mosolyodott, később eső kezdett permetezni, most beül a kocsiába és elhajtat. Ijedeztem magamban. Nem ült be, hanem bement egy nyári kocsmába. Én persze utána. A hölgy a tornácon ült, én pedig a tőle legtávolabb eső asztalhoz telepettem. Rajtunk kívül nem volt több vendég. Ő limonádét csináltatott, én pedig egy kis üveg sashegyit rendeltem. A hölgy beszélgetést kezdett a kocsmárosnéval, jókedvű volt, és félig hozzám is intézte a szót. Tulajdonképpen beleillett volna szólnom a társalgásba. A szívem azonban ijesztően kalapált, és valami furcsa görcs szorította a torkomat. Akartam szólni, éreztem is, hogy ez férfias kötelességem volna, de nem tudtam. Végül fizetett és elment. Én is. Kiment az ajtón. Az eső már elvonult. A szép fogata ott várta. Habozva nézte az eget, a kesztyűjét gombolgatta, majd hirtelen beült a kocsiába. A fogat megindult, ő rám nézett, és félhangon mondta: Mafla. A hadiállatok pénzéből készített fekete ruhám megoldja az érettségi problémáját, de a többieknek komoly gondot okoz a hagyományosan kötelező sötét öltöny. 4-enként ülünk be alfabetikus sorrendben. Aki megkapta tételét, jogosult 10 percig gondolkodni, de az illem azt követeli, hogy az első ne pazarolja a vizsgabizottság drága idejét. Akik még nem kerültek sorra, kint várakoznak a folyosón, aki már végzett, bent maradhat, meghallgathatja a többieket. A maturált többé nem diák. Kimegyek, a Kossuth Lajos utca sarkán túl lehet sétabotokat vásárolni. Válogatok a sétapálcák között görcsös nád sodrott karikával. Otthon persze már várnak. Délután bemegyek a gimnáziumba, az illem úgy kívánja, hogy legyünk jelen az utolsó érettségiken. A sétapálcákat leadjuk Jóska bácsinál, a pedellusnál, aki búcsúlevelet függesztett ki. Alig, hanem ugyanazt, mint amit minden évben. Egy koronát adtam néki, ahogy az dokál. 1919. május 1. Hűvös és kék az árnyék. A nap is hűvösen süt a harmatra, és kora reggelen át cigányzene hangzik az utcán. Álmomba jöttek bele a hangok, messziről, egyre közelebb. Ez a harc lesz a végső, csak összefogni hát, és nemzetközivé lesz holnapra a világ. Az internacionálé. Így eszméltem rá, hogy eljött a májusi nap. Szigorú parancs, vörössel kellett díszíteni a házat. Vörös zászló lengett mindenütt. Kegyer nincs, a főváros éhezve támolyog. Cirkusz hát a népnek. Leszakadt a ruha az elszegényedett 100 000-ekről. Talpig vörösbe kell hát öltöztetni a várost. Egész házakat vontak be, hétfőket, homlokzatokat, falakat. Vérvörösre mázolták még a villamos kocsikat is. Budapest olyan vörösre varázslódott, hogy vörösebb már nem is lehetett. Kedves szüleim! Hosszú a sora annak, hogy miért nem írtam eddig. Itt nálunk nem működött semmi. Ma tudtuk meg, mi történt június elején. A szombathelyi és celdömölki direktóriumok
karhatalommal kísérték megvalósítani Landler Jenő parancsát, és be akarták kényszeríteni a katonailag kiképzett vasutasokat a Vörös Hadseregbe. A szombathelyi és celdömölki vasutasok elhatározták, hogy megszüntetik a munkát, és sztrájkkal megdöntik a proletár diktatúrát. A derék vasutasok egymás után csatlakoztak a felkeléshez, és június 2-án az osztrák határtól a Duna partjáig minden vonat megállott. Csak Samueli vonata nyargalt a Lenin fiúkkal, és mert Budapest nem csatlakozott, a vasutasok nem bírták egységesen megállítani az egész országban a vonatokat. Sopronban kilobbant az ellenforradalom. Cenk, Csorna, Kapuvár népe fegyvert fogott. Rövid ideig tartott. Néhány óra múlva minden oldalról jöttek a vörösek. Csornán a győri terroristák összeszedték az ellenforradalmárokat, és 150 embert belegyömöszöltek egy kis zárkába. Az ablak vasredőnyeit is rájuk csukták, hogy megfulladjanak. Ekkorra már Samueli is a városba érkezett. Szabad ég alá asztalt állítottak. Samueli egymás után vezettette maga elé a foglyokat. Nem hallgatott ki senkit, csak azt kérdezte, kinek van vagyona. Aztán jobbra és balra parancsolta az embereket. Senki sem tudta, hogy a jobboldaliak vagy a baloldaliak fognak-e meghalni. Tanúkihallgatás nem volt. Samueli egymaga személyesítette meg a vésztörvényszéket. Mars a halálba! Rivalta a baloldaliak felé, és 8-an elindultak a templom előtti térre. Takács hadnagynak a szemüvegét úgy beverték a szemegödrébe, hogy a szemgolyója kifordult. Mi alatt a vesztőhelyre ment, letépték a fejéről a zsebkendőt, és kifordult szeme ott himbálózott az arcán. Akics Gyula malomtulajdonost megpofozták, amikor az akasztófa alatt a zsámolyon állt. Tarcsai István, Laffer Lajos, Németh Gyula, Németh Lajos, Glázer Ferenc mind meghaltak az akasztófán. És másnap, pünkösd vasárnapján már Kapuvárott működött a 150 főből álló terrorcsapat. Napok múltak, mióta az ország gyilkosai elbuktak, és a végzet még mindig nem tett igazságot. A valóság semmit sem teljesít. Kínjában a megcsalódott képzelet tart hát törvényt a bűnösök felett. Az emberek egymásnak mesélik. Károly Mihályt és Kun Bélát kiadták a csehek és az osztrákok. Mindkettőt felakasztották. Aztán jön egy hiteles hír. Samueli Tibor öngyilkos lett. Ő volt az első, aki szökni próbált. A kormányzó tanács még nem mondott le, ő már rohant autóján a repülőtelepre. Oroszországba akart szökni. Aláírták a trianoni békeszerződést. Elszakítottak tőlünk 232.804 négyzetkilométer területet. Édesanyám nagynénje és az egész család eljött, mert a hivatalnokokat mind elbocsátják, és esélyük sincs a megélhetésre. A városokat elfoglaló románok erőszakosak, és rabolnak mindent, amit csak lehet. Szerencsére van a tiszai házunk. Itt helyezzük el a rokonokat. Ők szerencsések. De a többiek pályaudvarokon, vagonokban laknak. Eljött a szegénység ideje. Pali bácsi Sopronból. Jenő fia Árpádnak, és keresztapja Matérnak. És unokatestvére a nagypapinak. Ő lesz Annus. Ő volt a legidősebb a testvérek közül. Ő Luisa és Árpád. Akkor ők az edélyek. Igen. Ő költözött le a Vácskába tanítónak. Igen.
És akkor ti kik vagytok? Várjunk csak. Ők itt a nagypapi apjának a családja, a testvérek, unokatestvérek. És akkor ők lesznek a gyerekek. Várjunk csak. Mióta van fotó? Ez az. Fotó, megvan fotó. Szia! Hallom, nem végeztél, és ott maradsz éjszakára. Úgy mennék segíteni neked, de tudod, holnap korán indulok. Figyelj csak rá, Gábor, most állítom össze a családfát. Kirakom a képeket, és látom az egész családot. Képzeld, 1670-ből is találtam iratokat. Meddig maradsz? Nem tudom, fogalmam sincs. Olyan kincseket találtam. Nem is tudtam, hogy a nagypapi mindent összegyűjtött. De nem csak ő, az ő apja meg a nagyapja is. Igaz, abból az időből nem sok minden maradt, hiszen akkor még nem volt fotó. De a nagypapi, emlékszem, sokat fotózott, és filmezett is. És most itt látom az egészet, rendszerezve. Egybe az egészet, elképesztő. Nézem. Akkor te sohasem leszel kész, drágám. Azért a felesleges papírokat kidobhatod. Hamarabb végzel. Felesleges? Ez a halom dokumentum, ez mind a mi múltunk. Ebből lettünk. Ezért vagyunk olyanok, amilyenek. ...1925. augusztus 25. Milyen különös hatása van az álomnak az ébredőre. Ma éjjel egy leányról álmodtam, szemben lakik, látásból ismerem. Nem mindennapos figura. Nagy, magas, harmonikusan telt a teste, de különösséges, sajátságos mozdulataiban rejlik. Róla álmodtam. 1932. március 27. Miképp lehet a boldogságot leírni? Én eddig talán nem is tudtam, mi a boldogság. És most itt van az én fiam. Megszületett. 32 éves vagyok, és apa lettem. Ilonkámat szerencsére nem viselte meg nagyon a szülés. A bárány azt mondta, feltétlenül írjon fel az adatokat. A fiam István 1932. Böjtmás havában március 27-én hajnalka napján 3 kg 20 dekával hajnali 3 óra 17 perckor érkezett. Itt van, eljött, amit tudtunk, de nem akartunk. Az előszobában a második világháború. A wilsoni elvek bukása az igazságtalan béke következménye. 20 éve beszélnek róla. Kelt 1944. január 1-én. Édes szüleim, testvéreim. Éjszaka az állomást szovjet repülőgépek bombázták, körülbelül 80-90 bombát szórtak le. A légnyomás egy fekvőbeteg kocsi minden ablakát betörte, de személyi sérülés nem történt. Számítva a légitámadásra az éjszakát a vonattól távolabb, a fagyott mezőn töltöttük. Szumiba mentünk, ahol a sebesültek berakása csak délután 1:30-kor kezdődött meg, nagy zűrzavar közepette, és este 8-ig tartott. A betegeknek se irataik, se kísérőik nem voltak. A nagy zsúfoltságban 15 fertőző beteget is elhelyeztek egy külön szakaszrészben. A katonák egytől egyig tetvesek és végsőkig elcsigázottak.
havas pusztán töltöttük az év utolsó napját. Egy év múlt el ismét, az idő végtelen számlapján egy év tűnt el a mindenségben. Az emberi gyűlölet és pusztítás szelleme gyászt és fájdalmat hozott sokaknak. Életek milliói hultak el 1943 esztendejében. Uram, állítsd meg a fergeteget, védd meg az igazakat, s add meg e földnek a legszebb újévi ajándékot, az igazságos népek, nemzetek életét felvirágoztató, boldog békét. Üdvözlettel, István. Kedves János, egy kisfiú kért menedéket nálunk. Ő mesélte, mi történt szüleivel, amikor elhagyták a katonáink a falut, és jöttek az orosz és szerb győztesek. Bezdánba 1944. november 3-án 9 órára dobolták össze a falu lakosságát a futballpályára, válogatás nélkül kicsit, nagyot, férfiakat, nőket, azon a címen, hogy fontos közmunkáról fognak intézkedni, és ezért halálbüntetés terhe mellett mindenkinek ott kell lenni. Az összegyűlt tömegből külön választották a 18-19 éves korosztályok valamennyi férfi tagját. Ásóval és kapával összesen 122 férfit tereltek a Zombori országútra, az Isterbáci erdő szélére. Nem több mint 15 géppisztolyos partizán kísérte, ösztönözte az engedelmes, enyhén aggódó csapatot. Ott meglepetésszerűen 2 nagy vermet ásadtak velük, 2 méter mély, széles gödröket. Némelyek akkor már sejtették a földmunka célját. Akkor erősödhetett fel ez a bal sejtelem, amikor azt a 13 éves fiúcskát, aki apja kezét fogva együtt jött a faluból a férfiak számára összeállított csapattal, egyik lágyabb szívű partizán, elszakítván a többiektől: lehet, hogy ez lesz az utolsó levelem hozzátok. Isten legyen velünk. Ölel, Antal. Nem volt kor, amelyben ennyi ha és ennyi hazugság született volna. A fák simán és csendben állnak az ablakom előtt, és a téli dermedtségben unottan hallgatják, hogy marcangolják egymást az emberek. Karácsony napja van, békesség a földön az embernek. Délelőtt a rádió is misét közvetített, és miközben lágyan hullámzott a karácsonyi ének, dübörögve mentek a tankok. December 26. A fiam nevenapja. Korábban keltem, mint a család, és felmentem egy fél kenyérért, amit a konyhában sütöttünk. Nyugtalan éjszaka volt december 27. Valami csikorgó tank ébresztett fel éjféltájon. Nem tudtam aludni, hát olvastam. Regényt a múlt század Angliájáról. Hát volt valaha ilyen élet is, ürücom, lazasz és béke, nyár és ünnep nagykerti fák alatt. Terített asztal és nyugodt álom, szeretett és kivilágított utcák. István feleségével beszéltem telefonon. Még mindig jó, és ő mondja, hogy a nagybátyját a lakásában agyonvágta egy gránát. A telefont nem győzöm dicsérni, de a villanyt már nem dicsérhetem. Reggeli után elaludt, és most gyertya mellett írok. Békésen lobog a gyertya, szinte szól hozzám, és gyermekkorom éjszakáit idézi. Sajnálom, hogy mindig arra térek vissza, hogy fütyülnek a golyók, a repesz darabok, a gránátok. Egyszerű lényem, nem tudom kivonni ez alól a brutális hatás alól. Fütyülnek. Ablakajtó reszket. Én nem reszketek, de ez nem hősiesség. Nem reszketek, mert
Ilyennek teremtett az Isten. December 29. Nehezen kezdem az írást, hogy enyhén fejezzem ki magam. Kissé nyugtalan éjszakánk volt. Éjfél táján, ha a lelkek órája ver, lehurcolkodtunk teljesen a pincébe. A kisebb fajta pattogás, durrogás, csattogás már fel sem tűnik. De a robbanások bolondító hangorkánnal folynak össze, és remeg az egész környék. Reggel felmentem a lakásunkba egy kicsit megtisztálkodni. A fürdőkádban van még egy kis víz. Ijedten néztem a tükörbe. Te vagy az. Megnyugtattam magamat. Én. Kedves keresztapám! A borotvámat úgy látszik, elhatározom, hogy leírom a történéseket. Remélem személyesen juttatom el számodra, ha nem, akkor valaki eljuttatja majd néked. A hideg víz nagyon jól esett. Te voltál az apám helyett. Ő a Piavénál maradt, én lehet, hogy a várban pusztulok. Megpróbálom túlélni, majd meglátjuk. Január 17-ének éjszakáján több ezer ember tolongott átkelésre várva a pergőtűz alatt álló megmaradt 2 Dunahídnál. Durva káromkodások magyarul és németül. Teljes fejetlenség. Ez fokozódik, amikor egy szűk utcában égő palota előtt kellett elhaladni. Már nem is tudjuk, hol járunk, az oszlop sodor magával. Abból kitörni nem lehet, de nem is tanácsos, mert nem lehet az áradatba besorolni. Az égő épületek ontják a forróságot, azokról lehulló ablakkeretek, különböző égő fa, épületalkatrészek hullanak a gépjárművek közé. A gépjárművek közt több gyalogos egység is halad. Motoros német tábori csendőrök igyekeznek valamilyen rendet teremteni, de nem sok sikerrel. 10-20 méterenként megállás, majd újabb torlódás. Most már meredek röppályájú mozsár és aknavető lövedékek is itt-ott becsapódnak. A szörnyű detonációba géppisztoly sorozatok is vegyülnek. Ki tudja, kiket és miért lőnek agyon. Közben sokakat találat vagy repeszdarab ér. A sebesültek jajgatnak, némelyik üvölt fájdalmában. Január 17-én este kijutunk a Lánchíd pesti bejárata előtti térre. Néhány SS valóságos tűzijáték fogad. Szinte nappali világosság az éjszakában. Egy órán belül óriási lyukak tátonganak a hídon, melyen keresztül a vizet látni. Az egyik... 1 óra múlva azonban nem ők jöttek, hanem az utca felől az óvóhely rendes bejáratán át egy rajvörös katona. A házparancsnok feltehetőleg első világháborús hadifogságban szerzett orosz tudással közölte velük, hogy mit mondtak az SS-ek. Éjjel 1 óra körül lehetett, amikor feltereltek minket a pincéből a földszinti lakásokba. Ott mindenki előre igyekszik a sötétségben. Miközben valahova előre, oda, ahol a víziváros szűk utcái, a környező utcák szívügyeivel. Ott kell lennie az első vonalnak. Ott, ahol valószínűleg minden ablakban egy orosz várakozik lövésre készen, ott, ahol a főút közlekedési csomóponttá szélesedik. Pont ott kell végrehajtani a kétségbe esett tettet. A tér neve Szénatér. A véletlennek köszönhetően néhány perc múlva a hadosztálytörzs több tisztje találkozik itt össze. A legtöbben a hideg miatt a pincékbe ássák el magukat, és ott egy öreg anyókát kínoznak azzal, hogy mutassa meg a térképen, hogy hol vannak most.
Jó magam az erős fájdalmak miatt sebesülésemmel foglalkozom, míg nem Lehmann főhadnagy jön, akinek van még kötszercsomagja, és átkötözi sebemet. Erre a kötésre ráerőszakolom a bőrkesztyűt, és összezárom. Sebesült SS tiszt érkezik tántorogva az udvarra. Eltaláltak, mondja. Befejezem az egészet. Kérdezem, hogy honnan jön. Azt válaszolja, hogy a bal oldalon egy mellékutcán próbálkozott, de az oroszok mindent lezártak. Maradék 30 emberéből többen elestek és megsebesültek. Nem csak a szöges drótban. Nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban, szöges drótszólalóban. Az ott van a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves, mikor jössz haza, kedves. Az utcán oly szokottan ismételt, hogy vagyok van, a hirtelen puhábban szorított készfogásban, ahogy egyszer csak szerelmed arca megfagy, mert ott van a légyodban, ahogy a zsarnokságban mindenki szem a láncban, belőled bűzlik árad, magad is zsarnokság vagy. Nem csak a szöges drótban, nem csak a könyvsorokban, szöges drótnál jobban butító szólamokban, az ott van a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves, mikor jössz haza, kedves. Az utcán oly szokottan ismételt, hogy vagyok van, a hirtelen puhábban, szorított készfogásban, hogy egyszer csak szerelmed arca megfagy. Mert ott van a légyodban, hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, magad is zsarnokság vagy. Hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, szavarálát, belőled bűzlik, ahol zsarnokság készfogásban, ahogy egyszer csak szerelmed arca megfagy, mert ott van a légyodban, hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, belőled bűzlik, árad, magad is zsarnokság vagy, hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, belőled bűzlik, árad, magad is zsarnokság vagy, vakontként napsütésben, így járunk vaksötétben, s feszengünk kamarában, akár a Szaharában, mert ahol zsarnokság van, minden hiába, a dal is, az ilyen hű, akármilyen mű, hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, nem csak a szöges drótban, belőled bűzlik, árad,
Szöges drótnál magad is zsarnokság vagy. Szólamokban, az ott van a búcsúcsókban, ahogy így szól a hitves, mikor jössz haza, kedves. Az utcán oly szokottan ismételt, hogy vagyokban, a hirtelen puhábban, szorított készfogásban, ahogy egyszer csak szerelmed arca megfagy, mert ott van a légyodban, hol zsarnokság van, mindenki szem a láncban, belőled bőzlik árad. Drága apám, itt a börtönben várakozva sok időm van. Így hát leírom és elküldöm neked az elmúlt hónapok történéseit, amit én és társaim éltünk meg. A dolgok mostani állása szerint nem vagyok benne biztos, hogy az igazság egyszer kiderül. Nem tudom, látlak-e még benneteket valaha. Anyámnak kérlek, nem utasd meg ezt a levelet, csak még jobban elkeseredne, és minden reményét elvesztené. Bízom a csodában. Imádkozom Istenhez napjában többször. Megalkuvó azonban nem leszek. Bocsásd ezt meg nekem, apám. Az 1956. október 29-éről 30-ára virradó éjszakán voltam otthon utoljára, emlékszel? Az előző napokban nem minden este jutottam haza. Ennek 3 oka volt. Először is oldhatatlan vágyat éreztem a forradalom pezsgése közben beteljesült és beteljesületlen szerelmeimmel együtt lenni, szeretni. Másodszor a harcok állása is megakadályozott. Minden nap messzire elbarangoltam. Mindent látni akartam. A városban ezekben a napokban estére kialakultak olyan éres frontvonalak, amelyeken csak nagy kockázattal lehetett áttörni. Egy-egy útkereszteződésbe, hosszan belátható főútra beállt a szovjet tank, és lőtt minden mozdulatra. Más csomópontokat pedig a felkelők tartottak tűz alatt, és ők is lőttek, válogatás nélkül. Az általuk meglőttek halálát is a felkelőkre fogták. Gyilkosságaikkal igyekeztek a felkelők ellen bizalmatlanságot, ellenszenvet kelteni. Sikertelenül. Budapestnek katonai vezetőről lett volna szüksége és egy alakulatra, amely szervezi a harcot. Elfogásom után az útvonalon, ahol az engem beszállító Pobjeda elhaladt, a Tököli Imre útnak a Barostér felé eső részén egyetlen teljesen épp ház sem volt. A Barostéren, mivel ott heves harcok folytak már az októberi napokban is, minden romokban hevert, és a tér közepén egy nagy bombatölcsérszerű gödör állt. Évekig lógtunk ezen a vonalon, be a diákszállóból a Vas utcába, vagy az Uránia épületébe. Lépcsőn, ütközön, vagy bent a kocsiban bujkálva a lyukasztójával járkáló kalauz előtt. A 44-es, a Barostér, a Rákóczi út az életünk szerves részei voltak. Rommálövésük fizikai fájdalmat okozott. A Rákóczi út végig szétlőve, márciusban már imittam ott bedeszkázott ablakokkal, a csak azért is meginduló életnyomaival állt az ember köré, mint figyelmeztetés. De akkor ott, arccal a falnak, még semmi sem merült feledésbe bennem. Ahogy a megaláztatások követték egymást, úgy nőtt össze bennem is a történelem. Jó magam éjjel-nappal az utcákat járva erről erősen meggyőződtem, és ezért töltött el elégedettséggel, hogy október 26-án megkezdődött valahol a nemzetőrség szervezése, és október 28-án este meghívás érkezett a nemzetőrség alakuló összejövetelére. Az értekezlet eredménye az lett, hogy kaptunk egy csomó fegyvert. Kaptunk géppisztolyokat, karabélyokat, puskákat, kézigránátokat, és kaptunk egy dobtáras Gorjunov típusú golyószórót is. Egy szakasz felállítását vállaltam, tehát 20-30 fegyvert kaptunk. Tank elleni harceszköz nem volt köztük. De ez is mai ésszel történő megállapítás, mert akkor, október 30-án még nem gondoltunk arra, hogy minden eddiginél erősebb tanktámadásra kell felkészülnünk. Noha a híreket a tankoszlopok benyomulásáról mi is hallottuk. Elhesegettük magunktól.
a reménykedés, a mámor mindennél erősebb volt. Minden lőfegyver mellé kaptam egy igazolványt. A kiosztás után a fegyver viselője a nemzetőrség tagja lett, s a főiskolás szakaszban teljesített szolgálatot parancsnokságom alatt. Mindegyik igazolványt én írtam alá. Október 24-től 28-29-éig azt érezhettük az utcán mindenütt, hogy minden túlerő ellenére nyomulunk előre, és a rendszer, a kormány visszavonul, és végül megadja magát. Egyre többet akartunk, és egyre többet képzeltünk el, egyre több fegyver volt kézben. Senki nem szervezi a harcot, mégis valamilyen láthatatlan közös akarat válik szervező erővé, és győzünk. Arra emlékeztünk, ami szép volt és nagyszerű, a szabadság gyögyörére. Akkor jó sok szemetet kell kidobnod. Emlékszem, tavaly segítettem a nővéremnek felszámolni egy kis lakást, ahol az apósa élt. Annyi volt a papír, film, fotó, újság. Több kukát megtöltöttünk. A házmester szitkozódott, még fizetni is kellett az elszállításért. Ha ő megőrizte háborúk és viharok között, akkor most én dobjam ki. Gondold meg, az egész család történelme benne van. Nem tudtam például, hogy a nagypapinak volt egy nővére. Apáca volt, Sopronban halt meg a II. Világháborúban egy kórházvonaton. Nem tudtam, hogy ki mit játszott el kártyán, hogy mit veszített el a család Trianonnal, és hogy hogyan vált semmivé a maradék vagyon a kommunizmus alatt. Ami megmaradt és szívós keménységgel őrizte a család, az a nagyapa háza. A papírok, az iratok és a hit, ami bennük van. Eddig nem tudtam, hogy mi az az erő, ami összetartja a dolgokat. A hagyomány, ami erőt adott a nagypapinak. És ezt úgy szerettem benne. Ezért jártam annyit ide. Te tudod... Tudod, hogy milyen sokszor voltam itt? És a nagypapi sose árult el. Néha iskola helyett is idejöttem. Holnap már jössz dolgozni? Biztos. Köszönöm, hogy helyettesítesz. Szia! Félek a kispolgártól. Nem gyűlölöm, amiért szűk és korlátozott világban él, de félek tőle, amiért a világnak túlnyomó fele formátlan és végtelen sötétség. A kispolgár tökéletesen más valami, mint a kisember. Látszatra a két életforma azonos, valójában homlok egyenest más. A kisember olyan, mint a hó alatt megbúvó mag. Szemben a kispolgár lappangó poklával, démonitásával. A kisember nyitott, s bár nem ura a helyzetének, ártatlan nyitottságában birtokosa az emberi lét egészének, nyitottságával megtapasztalva, érettségé válva mindazt, ami eltiporja. Sorsával így szakadatlan részese a valódi kultúra örökké győztes vereségének. Vele szemben a kispolgár zárt ura életének.
Lehet, hogy most végre tényleg eljöhet a szabadság. Lehet, hogy megoldhatjuk Trianont, ha egyszer végre összetartunk, akkor sikerül megvalósítani az álmunk. Az a fontos, hogy mindig a munkát becsüljétek meg. Figyelj, és ne feledd. A minőségért forrongó ember ellensége a mai társadalom minden életformájának. Gyűlöli a tőkést, aki számol, és semmilyen sem ért. Megveti a hivatalnokot. Az ember itt a földön nem is annyira lépésről lépésre vándorol, mint inkább keresztről keresztre száll. Már geometriai formáját tekintve is a kereszt találkozás és ellentét. Tiszta ellentmondás. Tragikum és reménység egyszerre. A teljes elhagyatottságnak, kiszolgáltatottságnak ama metszőpontja, ahol a lélek egyedül képes önmagát végül is egészében és véglegesen Isten kezére adni. Az első kereszt a gyerekkor keresztje, az utolsó kereszt az öregkoré. A legsúlyosabb és legkönnyebb kereszt, mivel az utolsó. Ezért egyszerre a legirreálisabb és legreálisabb. Olajfák kertje agónia a neve. 3 fajtáját ismerjük. Az egyik Jézusé, a második a Jobb, a harmadik a Ballatoré. Nekünk esendő embereknek, ha utolsó keresztünkről beszélünk, gondolkodunk, épp elegendő a Jobblator keresztjét választanunk. Hogy ez mit jelent? Először is, hogy szívünket és szemünket a középső keresztre függesztjük. Önbizalmunkat bizalomra, igazunkat igazságra, féltékenységgel vegyes szeretetünket szeretetre, ítéleteinket bűnbánatra és beismerésre cseréljük fel. A többi néma csend. Sokat kérsz, Jézus. Nagyon sokat. Veled éjszaka. Sokat kérsz, Jézus. Nagyon sokat. 1 hónapba 2 éjjel veled éjszakai vadhánykolódásokat, és 2 havonta felakasztanak. 1 hónapba 2 éjjel a börtönbe tört. Sokat kérsz, Jézus, és 2 havonta felakasztanak. Nagyon sokat. Hogy megszeressem a hót. Sokat kérsz, Jézus. Imádkozzam ellenségeimért. Hogy megszeressem a hót. Pedig tudom. Imádkozzam ellenségeimért. Ki megnyithatja a szent kaput. Pedig oltárhoz. Ez az egyetlen út. Ki megnyithatja a szent kaput. De befogadni az igét. Hogy a szeretet legyek hazug. Tudod? De befogadni Uram, az igét. Ez 100-szer legyek is elég. Tudod? Uram, igaz? Ez 100-szer annyi vagyok, mint elég. Semmi vagyok. Igaz? Ha annyi vagyok, mint ők, nézem, Uram, a tévét. Semmi vagyok. Ez mind böszög, dadog. Nézem, Uram, a tévét, meg semmit. Ez mind és nem böszög, kér bocsánatot, dadog. Nem bántlak sem, kérjem tőled. És nem kér bocsánatot, én megbocsátatok. Hadd kérjem tőled,
Én megbocsáthatok a hóri-horgas pálinkásért. Megbocsáthatok-e a célkeres nagyért, Moszvegy Péterért, a hóri-horgas pálinkásért, a Kossuth téren, a meggyilkoltakért, Moszvegy Péter Tarjánba meggyilkoltakért, a Kossuth téren, a meggyilkoltakért, az 500-akért, a Salgótarjánba meggyilkoltakért, hány ezrekért, a 300-akért, az 500-akért, a pesti srácokért, és ki tudja, hány ezrekért, angyalért, a pesti srácok angyali kérecért, a pesti lányokért, angyalért, és a korábbi angyali kérecért, Donátért, kis a korábbiakért, Apor Vilmosért, Donátért, a recskén haltakért, kis Szalézért, Apor Vilmosért, agyonvertekért, a recskén haltakért, a börtönökben égig kínzott, a vallatáskor agyonvertekért, a börtönökben égig kínzott telepítettekért, és a határon meggyilkoltakért, a Tyúkketrezbe telepítettekért, és a későbbiek, és a határon meggyilkoltakért, Béliért, Gáliért, és a későbbiekért, és Béliért, ki tudja még, Gáliért, ki korábban halt, mint rendeltetett, ki tudja még kiért, Uram, ki korábban halt, mint rendeltetett, itt valaki felfejtette a te szent törvényedet, Uram, itt valaki felfejtette a te szent törvényedet, kéne ide. Hány kopja van? Hány sírkő? Mert ezt a magyar litániát. Hány kopja nem fejezhetjük be soha. Mert ezt a magyar litániát. És mégis nem fejezhetjük be soha. Mégis fejezzük be. És mégis nem kezdhetjük újra. Mégis fejezzük be. De féssétek gránitba, bazaltömbe. Mi nem kezdhetjük időre minden bűnös nevét jegyezzétek. De féssétek gránitba, bazaltömbe. Minden el minden bűnös nevét jegyezzétek fel. Mi ennyi el